Meri vagyok, és ma itt van velem Matka! És most vacsorát kap. Hello! Először is úgy szoktam, hogy lerakom a vizét, aztán pedig a szárazat, és utána a thalba belöntöm a nagyon finom macska kaját. Nagyon juicy. Nagyon-nagyon juicy. Bocsánat, aki eszik. Igen, nagyon juicy. Yummy. Remélem mindenki hányni fog. Fúj! És lerakom. Amúgy a víz az mindig lent van, csak újra töltem és hát lesz. És most egy macska evősi eszem lesz. Egyél! Egyél, babám! Úgy bemutatnám, hogy ezt szedtük ki a lakótársából, ezt a szőrgombót, így összemósoltuk, és ja, csak egyre akartam menni. Bocsánat, itt a háttérben mi szórakozunk. Amúgy jól étvágyat napra. Jaj, ne, felfigyelt a szörgolyóra, amivel járt. Júj. Az úgy. Jó. A csirkét is megette. Itt ilyen súnyiba eszi.